Sok szeretettel köszöntelek benneteket. A mai napon a Máté evangéliumából szeretnék nektek felolvasni egy igeverset. A Máté evangéliumából a 11. fejezetből és a 28-as verset olvasom. Ezeket a szavakat Jézus mondta, és mindannyiunknak szól a mai napon. Jöjjetek én hozzám, mindnyájan, akik megfáradtatok és megvagytok terhelve, és én megnyugvást adok nektek. Nagyon emberi érzésről beszél itt a Biblia, mégpedig a fáradtságnak, a megterheltségnek az érzéséről szól. És mi emberek mindannyian megtapasztaltuk már ezt. Elfáradunk egy hosszú munkanap után, elfáradunk a tanulásba, elfáradunk a konfliktusainkba, elfáradunk, amikor sok-sok érzés telepedik ránk. A jelenlegi helyzetünkben pedig elfáradunk a várakozásba. Elfáradunk a bizonytalanságba. Nem tudjuk azt, hogy mit hoznak számunkra a következő napok, a következő hetek. És ez elfáraszt bennünket, leterhel bennünket, mind fizikailag, mind lelkileg. De hogyha tovább olvassuk itt a következő verseket, akkor látjuk azt, hogy Jézus válaszol erre az emberi érzésre. Olvasom tehát a 28-as, a 29-as és a 30-as verset. Jöjjetek én hozzám mindnyájan, akik megfáradtatok, és megvagytok terhelve, és én megnyugvást adok nektek. Vegyétek magatokra az én igámat, és tanuljátok meg tőlem, hogy szelíd vagyok, és alázatos szívű, és megnyugvást találtok lelketeknek, mert az én igám boldogító, és az én terhem könnyű. Jézus itt válaszol erre az emberi érzésre, válaszol a fáradtságra, azt mondja, hogy ő nála megnyugvást talál a mi lelkünk. És úgy gondolom, hogy szüksége van erre a lelkünknek, szüksége van erre a megnyugvásra, hiszen tele van a lelkünk kételyekkel és kérdőjelekkel. De Jézus Krisztusnál megnyugvást, nála békességet találunk. És hogyha megnézzük a János evangéliumát, akkor olvashatunk valami nagyon érdekeset arról, hogy milyen békességet kapunk Krisztustól. János evangéliumából a 14. fejezetből olvasok a 27-es verset. Hallgassátok meg! Békességet hagyok nektek, az én békességemet adom nektek, de nem úgy adom nektek, ahogyan a világ adja. Ne nyugtalankodjék a ti szívetek, ne is csüggedjen. Jézus Krisztustól olyan békességet kapunk, ahol, amit sehol máshol nem találhatunk meg. Ez nem olyan pillanatnyi, elmúló békesség, mint amit a világban találunk, hanem ez örökké tartó békesség. Ez a békesség akkor is velünk van, amikor körülöttünk minden viharos, amikor körülöttünk minden bizonytalan, akkor is megkapaszkodhatunk Jézus Krisztusba. Tudhatjuk azt, hogy ő előtte lerakhatjuk a terheinket, és tudhatjuk azt, hogy ő nála állandó békességre lehetünk. Bátorítalak benneteket, hogy ezt a békességet keressétek, ne azt a békességet, amit a világ ad, mert az hamis, hanem az igazi békességet keressétek, amelyet egyedül Jézus Krisztusban lehet megtalálni. Imádkozzunk! Drága Istenem, köszönöm azt, hogy így a videón keresztül bátoríthatjuk egymást, hogy imádkozhatunk egymásért ebben a helyzetben, Úr Jézus. És Uram, tudom, hogy sokan vagyunk, akiknek nyugtalan a lelke, sok terhet cipelünk, és elfáradtunk ezeknek a terheknek a cipelésében. Úr Jézust, most lerakunk mindent a te lábaid elé. Átadjuk a kezedbe a terheinket, a fájdalmainkat, a kételyeinket, és ezeket mind rád bízzuk. Kérjük tőled, hogy adj nekünk békességet ebben a nehéz helyzetben. Kérjük a te békességedet, nem olyan békességet, amit a világ ad, hanem olyat, amelyet csak nálad találhatunk meg.
Tudjuk azt, hogy a te jelenléted megnyugtató. Tudjuk azt, hogy a te jelenlétedben kiönthetjük a lelkünket, és hálásak vagyunk ezért. Uram, imádkozom mindenkiért, aki nézi a videót, Uram. Áld meg őt, áld meg az ő családját, Uram. Adj nekik békességet minden helyzetben. Amen.